Sorsolás. Múlt héten tartottunk egy vásárt, és ezzel együtt hirdettünk egy nyereményjátékot. A vásár ideje alatt nagyon kedvező árakkal és különböző ajándékokkal kedveskedtünk nektek. Na ezért érdemes követni minket. Nincs más hátra, mint megkezdjük a sorsolást. Az első nyereményünk a Fiszkász metszóló lesz. Rengeteg Fiszkász termék vár nálunk készleten, nagyon kedvező árba. Az első nyereményt azt pedig Bényei Enikő fogja megnyerni. A második nyeremény az a multiszerszám lesz. A multiszerszámot azt Faragó Réka nyerte meg. A harmadik nyertesünk az lesz a főnyeremény. Ezt jól megkeverem. Ez pedig Bencik Imre. Gratulálunk neki. Gratulálunk a nyerteseknek, várunk egy fotót a termékkel, mindenkivel fölveszünk a kapcsolatot. Ha tetszett a videó, lájkold és kövess minket, ha szereted a gépeket, szeretni fogsz minket, Vértkisgép.